hogy azt mondja a teremtő, hogy a sarodat, a por és a sár el nem hagyhatja. Vándorolj a világon, hogy engem ismerjenek föl benned. Az anyám azt mondta, hogy ha nem tanultok jól, én öngyilkos leszek. Úgyhogy nekünk jól kellett tanulni, hogy az anyuka ne legyen öngyilkos. Miért tanultál? Hát mert azt szerette volna, hogyha mi többre visszük, mint ő. Hát ő elvégezte a 8 osztályt, azt is már a 2 osztályt már utána, apu is utána, miután már így felnőttként végezték el. Apám cimbalmos volt, és hát mindenki, a nagyszülők, nagybácsik, mindenki muzsikus volt a családban, visszamenőleg nem tudom meddig. Az anyám Füzesabonyban, cukrászdában dolgozott, aztán amikor felkerültünk Budapestre, a Rákóczi téri csarnokban volt kávéfőző. Füzesabonyban a romák helyzete milyen volt? Füzesabonyban muzsikus cigányok nem voltak rajtunk kívül, csak a mi családunk volt. Voltak polák cigányok, ők az úgynevezett bronz telepen laktak, a Laskó-patak mellett. Velem meg a bátyámmal nem igazán kellett tanulni. Én például, mire iskolába mentem, megtanultam írni, olvasni. Gimnáziumban is oda jártam Füzesabonyban. Amikor megkérdezte az osztályfőnökünk, aki magyar tanár volt, hogy kinek hány darab könyve van otthon, hát nekünk akkor kb. 500 volt. Senkinek nem volt annyi az osztályban. Amikor negyedikes voltam, közben a 2 testvérem Budapestre került, és az anyám azt mondta, hogy na jó, hát ő a gyerekei nélkül nem tud létezni, megyünk mi is Pestre. Aztán hát úgy lassan kezdtem nyilván felfedezni. Üzletkötő vagy biztosítást kötő lettem, és iszonyatosan sok pénzt kerestem. Többet kerestem sokszor, mint az anyám meg az apám, de nem éreztem jól magam benne. Utána elmentem óvónőnek képesítés nélkül, a töredékéért ennek a pénznek, mert aztán elmentem képesítés nélkül tanítónőnek, képesítés nélkül tanárnak, és aztán így már lettek másfajta kapcsolataim, de közben, ami nagyon fontos, hogy közben összeismerkedtem a Péli Tomival, sógorom volt, és hát tulajdonképpen neki köszönhetem, hogy így összeismerkedtem a cigány értelmiséggel. A Péli Tomi akkor jött haza Hollandiából, és elvégezte a Holland Királyi Festőakadémiát. Tehát valamiféle küldetéstudatot alakítottak ki bennem. Hát mindent tőlük tanultam. Mindent a világon. Egyébként, akitől a legtöbbet tanultam, az a Daróczi Ági volt. Én azt se tudtam, hogy létezik cigány kultúra. Azon kívül, hogy muzsikálnak a muzsikus cigányok. Hogy amit az olasz cigányok énekelnek, hogy az egy folklór kincs. Nem tudtam. Mondom, mindent így kellett megtanulnom. És milyen nagy vízióitok voltak a múltban? A nagy álmunk az, hogy majd itt egyszer majd jó lesz mindenkinek, hogy mindenki kikeveredik abból a mélységes nyomorból, amiben akkor is éltek, és hogy tanulnak a fiatalok, és hogy majd egyszer csak mi is emancipálódunk. Aztán a rendszerváltással ez annyira polarizálódott a cigány értelmiség, és akkor már azért megizmosodott cigány értelmiség volt, hogy egyrészt polarizálódtak, más felől pedig
Ami igazán tönkre tette a cigány értelmiséget, szerintem legalábbis, az a kisebbségi önkormányzatok megjelenése, tehát a kisebbségi törvény. Hogy jött így a lelkészképző, az hogy teljesen más volt? Igen, most az úgy jött, hogy vagy másodikos voltam az egyetemen, vagy harmadikos, és akkor beiratkoztam a Wesleybe is. És egyszerre végeztem a kettőt. És ugye te filmfesztiválokat is csinálsz. Úgy elkezdtem a cigány témájú filmek után utána nézni, hogy tudjak tartani egy előadást. Nagyon érdekes volt a tapasztalatom, óriási a kínálat, és hát rettenetes is egyben. És te ezt észlelted, és a filmfesztiválodon mi volt a cél? A filmfesztiválommal pont ez volt a cél, hogy mutassuk be, de beszélgessünk. Árnyald a képet, vagy? Pontosan, hogy árnyaljuk a képet. Az elsőt az Urániában rendeztük, teltházzal, tényleg nagyon jól sikerült. A férjem azt mondta, hogy Kalla Éva, bravo. Ennyit mondott rá. Most már azért beépült a köztudatba, hogy ez a filmfesztivál van. Szeretik, sokan vannak. Kitaláltam egy interjú kötetet, aminek az volt a lényege, hogy mondják el a gádzsók, hogy szerintünk milyen lehet ma Magyarországon cigánynak lenni. Megmondják el a cigányok is. Aztán csak így egymás mellé helyezem a kettőt. És a Soproni Ágival csináltam, ő színésznő volt akkor, éppen nem volt neki munkája, és így ketten együtt. Ennek a könyvnek, az interjúkötetnek az a címe, hogy írják le a sóhajtásomat. 55 interjú került be, de vagy 80-at csináltunk. Popper Péter például. Még élt az Őrsi Laci vele is. Szóval ilyen írókkal. Tehát ilyen közéleti ismert személyiségekkel. A másik könyvemnek a címe az, hogy az álomadás, az egy mese. Hát tulajdonképpen az álomadás van a fókuszban, de Jószívország, meg Kőszívország, meg ilyenek. Na, mindegy, el kell olvasni a mesét. Múltú Zóra cigány könyvébe súgta, választott fiam vagy nékem, ezért neked adom a titkok tudását, hogy a népek engem ismerjenek meg benned. Ezért vándorolnod kell bejárnod a földkerekséget, sarodat a por és a sár el nem hagyhatja. Kell tudni a saját történelmünket. Most éppen egy ilyen mesét írok, ami mese, de mégis a történelmünk. Ami teremtés történettel kezdődik, másként megvilágítva, mint amit eddig tanultunk, a teremtés történetről is, a Bibliában is. A tanulmányaimat így tudom összerakni. A teológiát így tudom hasznosítani a történelmi ismereteimmel, és így tudom egybeolvasztani. Hogy jött így a teológusi életből, hogy jött ez a vallási műsor? Kezdtem azzal foglalkozni, hogy milyen a romák vallási élete. Tehát, hogy írtam róluk, hogy vallásváltás történik a napjainkban, és ez egy nagyon izgalmas dolog, hogy miért történik ez a vallásváltás, divatból. De utána a Kútvölgyi Katival, akivel a televízióban dolgoztam, még csináltunk filmeket, de az már nem cigányokról szólt. Egyik sem. Csináltunk a Vitéz Jánosról, a DNS-ről egy 6 részes sorozatot. Nagyon izgalmas volt, nagyon szerettem csinálni. Nagy örömöt jelent például, hogy a Nemzeti Színházban, amikor szokott lenni ez a holokauszt megemlékezés, annak a műsornak az összeállításában, a szövegek megírásában
számítanak rám, és még sikere is van ezeknek a szövegeknek, és nem csak az irodalmi szöveget írtam én, hanem a tudományos részét is, tehát a lágertörténetet, meg amit ott kellett, azt mindent én írtam tulajdonképpen. Szóval ez egy nagyon fontos dolog számomra. Három hónappal ezelőtt azt mondja Kamilla, hogy anya, nem csinálunk egy kórust? De Kamilla, csinálunk egy kórust, és akkor abban a pillanatban kiírtam a Facebookra, hogy kórus szervezünk, jelentkezzetek. És akkor így, amikor ezt én így kiírtam, a Facebookra jelentkeztek több mint 40-en. Az Éva, mióta ismerem, mindig ilyen második anyukánk volt. Nem csak nekünk, hanem nagyon sok művész nevelkedett fel ő mellette. Kedves a szívemnek, és nagyon örülök, hogy ennek a részese lehetek, és egy kicsit hozzátehetek, már akkor is boldog vagyok. És engem a szabadsága fogott meg az egésznek, hogy így szabadon énekelni. Teremtünk egy közösséget, még az is lehet, hogy alkotunk majd valami újat, ami hát ugye nyilvánvalóan a titkos szándékunk, hogy alkossunk valami újat. Kórusok vannak, de olyan, hogy csak női kórus, meg csak női cigányzenekar, és ráadásul ezek együtt, ilyen nincs sehol a világon. Tehát ez abszolút kuriózum, és van ennek jövője. Azt szeretnénk, hogyha a cigányzenének újra becsülete lenne. Úgyhogy mindent meg tudunk szerezni. Tényleg, mint hogyha az Isten is akarná, gyönyörködne benne, hogy van egy ilyen. És hogy összejön. Akarjuk. Nem akarjuk, akkor is összejön. Tehát, hogyha én valamit elkezdek, akkor rögtön csinálom. Tehát nem várok napokat, meg órákat, meg nem gondolkodom, hanem elkezdem csinálni, hát nyilván.